kívánok! Desiree Dubonnet vagyok. Sajnálom, nem jól beszélek magyarul. Szép jó napot kívánok! Desiree Dubonnet-nek hívnak, professzor Desiree Dubonnet. Sajnos nem beszélek magyarul túl jól, úgyhogy én leszek segítségére, Krones Gábor vagyok. Our story starts in 1968. The Olympics in Mexico City. 68-ban kezdődik a történet a mexikai olimpiával. Probably most famous for the Black Panthers. Tulajdonképpen a leghíresebb a fekete párducokkal. Én közben megpróbálok itt klikkelni, meg figyelni is. And that's me, 1968. Tulajdonképpen a képen én vagyok. In gymnastics. Gimnasztikában versenyeztem akkor. And after the 1968 Olympics. És az olimpiai játékok után. I started working with AC Electronics on the Apollo project. És az Apollo projektben vettem részt, mint technikus. Slow computer. And I worked on the navigation system. És a navigációs rendszer koordinálásában vettem részt. As an electrical engineer. Mint elektromérnök. And we made the navigation system for the Apollo and for the lunar landing module. És tulajdonképpen a navigációs rendszer terveztük meg az Apollo holdra szállásánál. This is a certificate. I worked at AC Electronics. Tulajdonképpen ez egyfajta certifikációja annak, hogy én ott dolgoztam. And I was on staff on Apollo 11, 12 and 13. A 11, 12 és a 13-as projektben is részt vettem. Apollo 13, I was the key engineer in reprogramming their re-entry. Tulajdonképpen én, mint kulcsfigura szerepeltem az újraprogramozásban a navigációs rendszer kapcsán. That's so just a little introduction. Now into the science. Ez egy kis bevezető volt, térjünk egy kicsit a tudományos részére a dolgoknak. 5th grade science. 5. osztályos tananyag következik. We are made of atoms. Ugye atomokból épül fel a testünk, szervezetünk. The atoms are made up of electrons, protons, neutrons. Ugye protonok, neutronok és elektronokról beszélünk. Some other particles. És néhány más. Most of our bodies is electrons and protons. A szervezetünk legnagyobb része protonok és elektronok összessége alkotja. These atoms make up molecules. Ugye vannak molekuláink is. And the outer electrons és a külső elektronok do not touch each other. Ezek nem érintkeznek egymással effektíve. There is such a strong charge. Egy erős töltés van köztük. That as they approach, they repel. És amint ezek ugye egymáshoz közel érnek, ezek kicsit taszítják is egymást. A jobb kezem elektronjai és a bal kezem elektronjai nem tudnak érintkezni egymással. Semmi nem érintkezik egymással. Azok az erők, amelyek a protonokat kötik össze. Protons can be combined to make the nuclei in the furnace of the sun. Tulajdonképpen a protonok kombinálják, hogy Electrons don't touch. Az elektronok azok nem érintkeznek egymással. If we take all of the matter of the human body, the electrons, protons. Hogyha az elektronok, protonokat nézzük az emberi szervezetben, condense it. Össze kell sűríteni őket. We can't find it. It's too small. Annyira kicsik, hogy nem találhatóak meg. Everything we are is just electromagnetic fields. Tulajdonképpen elektromágneses mezőkről beszélünk. Az elektromos mezője azon elektronoknak kapcsolatba lépnek, ezek a mezők lépnek kapcsolatba egymással, de nem érintkeznek. This simple 5th grade truth. Ez tulajdonképpen ez 5. osztályos
igazság, is ignored in medicine. ezt elutasítják az orvoslásban. Electrons and protons make up the body. Electrons and protons make up the body. Elektronok és protonok építik fel a szervezetet. Electrons and protons make up the table. Ugyanezek építik fel az asztalt. The amount of free electrons and free protons A szabad elektronok és protonok száma are small in the table. Kevés az asztalma. The table does not conduct electricity well. Tulajdonképpen nem vezeti jól az elektromosságot az asztal. In the human body, we have lots of electrons and protons that are free. Az emberi szervezet viszont nagyon sok szabad elektron tartalmaz, ami már egészen jól vezeti az elektromosságot. The amount of free electrons A szabad elektronok and the száma amount of free protons és a szabad protonok száma will determine our pH, határozza meg tulajdonképpen a pH értéket. the charge stability. The stableness of a charge. A töltési részét a szervezetnek. I was an electrical engineer Elektromérnökként, when I went to medical school, amikor egyetemre jártam, orvos egyetemre jártam, and the body electric was ignored. tulajdonképpen a testi elektromosságot elutasították, mint létező faktort. Inside the body, we have a natural biofeedback loop. Tulajdonképpen van egy rendszer a szervezetünkben, ami egy természetes visszacsatolásként működik. The central nervous system, autonomic nervous system. Az érrendszerünk, illetve all interacting in a feedback loop. Mindegyik kapcsolatban van egymással, és egy ilyen visszacsatolásként folyamatosan működik, biofeedbackként. All electromagnetic fields interacting. Minden elektromos mező kapcsolatban áll egymással. To stabilize temperature, Stabilizálja a hőmérsékletet, growth, növekedést, all biological process. és mindenfajta biológiai folyamatot. And all biological process are electromagnetic. És minden biológiai folyamat elektromágneses. 5th grade science. Ez 5-es anyag. Next. Now with our machine, I developed a machine. Én kifejlesztettem egy szerkezetet, egy gépet, I wanted to measure the body electric. aminek az volt a célja, hogy mérni tudjam a test elektromosságát. In 1985, I made a machine that would measure the body electric. És 85-ben sikerült létrehoznom egy olyan készüléket, amely ezt a test elektromosságot képes volt mérni. In 1989, I made a machine that would affect the body electric. És 89-ben ezt odáig tudtam fejleszteni, ami már hatással is van, tehát vissza tud a szervezetre hatást gyakorolni. In 1990, I put the two machines together. Ezt a két gépet 90-ben tulajdonképpen kombináltam egymással. In America. Amerikában. The American FDA said, "Oh no." És az amerikai hatóságok rögtön azt mondták, hogy szó se lehet róla, nem tehetem ezt meg. I was making drugless therapy. Ugyanis gyógyszermentes terápiákon kezdtem el gyógyítani. 1991, I came to Budapest. 91-ben érkeztem Budapestre. I was at a party. Egy partin vettem részt. Bully. And I met a man, was talking to him. Találkoztam egy férfivel, akivel elkezdtem beszélgetni. I told him what I was doing. I was making a machine that would measure the body electric and affect the body electric. És arról beszéltem neki, hogy létrehoztam egy olyan gépet, amely a test elektromosságát képes mérni, és arra hatást gyakorolni. He said, "What a great idea." Amire azt a választ kaptam, hogy milyen nagyszerű ötlet. He said he was in charge of the Hungarian FDA, the ORKI. Ő a magyar ORKI képviseletében vett részt ezen a partin. He said, "Build the machine in Budapest." És hát azt javasolt, hogy miért nem hozom létre, vagy csinálom meg ezt a gépet Magyarországon, Budapesten. Register the machine in Budapest. És jegyezzük be, vagy jegyezd be a gépet Magyarországon, Budapesten. So the next Monday we met and we started working and registered the device. Úgyhogy a következő hétfőn már el is kezdtünk el dolgozni ezen a gépen, és regisztráltuk. And we've sold 28,000 all over the world. És világszerte 28 000 adtunk eddig el.
interfacing with the central nervous system. Next. All of life is electrons and protons. And we needed to measure this in order to understand. This is 5th grade science. Next. Ugye beszéltünk, hogy minden elektronokból és protonokból épül fel, és ezeknek a mérésére szükség van. Quantum electrodynamics allows us to understand the photonic connection. Photons. Ez a kvantum elektrodinamika, az az, ami a következő lépcsőfoka tulajdonképpen a tudományos részének. Every time an electron or a proton, any subatomic particle changes its energy state, a photon is released or absorbed. Abban a pillanatban, hogy az elektrostatikai szintje megváltozik egy elektronnak, egy protonnak, az a fotonokra gyakorol majd hatást. Voltammetry is the science of studying how hormones and enzymes work in the body. A hormonok és az enzimeknek a működésével tulajdonképpen ez a voltammetri tudományos ág foglalkozik. They all work through electromagnetic interaction. És mind elektromágneses interakcióban vesz részt. The SCIO system has evolved and evolved and evolved. Ez a rendszer, amit én létrehoztam, ezt úgy hívják, hogy SCIO, és ez tulajdonképpen folyamatosan fejlesztés alatt áll. Today it sends out 238 electrical variables. Ami képes jelen esetben 238 or receives 238 elektromos változót figyelembe venni. Amint látják, 2000 részt alatt egy másodpercnek. All in 2000ths of a second. 2000 rész alatt egy másodpercnek. Establishing a cybernetic loop. Tulajdonképpen egy ilyen kibernetikai kapcsolatot, illetve folyamatot hozván létre. To measure and affect, correct the body electric. Next. Hogy mérni tudjuk és hatást tudjunk gyakorolni a testi elektromosságára. So we're going to get over 250,000 bits of data every second. Tulajdonképpen másodpercenként 250 000 adat to measure and correct the body electric. Tudunk begyűjteni, hogy mérjük és korrigáljuk a test elektromosságát. So we can measure muscle tone, oxidation, osmosis, hydration. Ozmózist, izommunkát tudunk vele mérni és hatást gyakorolni, dehidratációt. Brainwave function. Agyi elektromos hullámokat tudunk vele mérni. ECG, heart function. Akkor az EKG és a szívfunkciókat tudjuk vele figyelemmel kísérni és hatást gyakorolni rájuk. Hundreds of electrical irregularities in the human body. Százait annak, ami irritálhatják a szervezetet. In our studies, what we've seen is that a prezentációnkban és a tanulmányainkban, amit láthatnak és olvashatnak. This electrical balancing of oxidation and osmosis. Az oxidáció és az ozmózis aránya. Muscle tone, etc. Meg az izommunkák. We can make a person healthier by about 5%. Legalább 5%-kal tudjuk egészségesebbé tenni az emberi szervezetet. In about 30-40 minutes. 30-40 perc alatt. In sports, we started the first study with the Cleveland Browns in 1989. 89-ben Clevelandben volt az első ilyen sporttal kapcsolatos tanulmányunk. Here in Europe, AC Milan years ago bought 5 devices. Az AC Milan is részt vett ebben, és 5 készüléket vásárolt tőlünk. Their injury rate dropped to 91%. 91%-kal csökkent a sérüléseknek a száma. When we pass electricity through healthy tissue, amikor az egészséges szöveten keresztül irányítjuk át az elektronfolyamot, we get a certain profile. Lesz tulajdonképpen egyfajta profilunk róla. If the tissue is damaged or injured, hogyha a szövet az sérült, we will get a certain profile of inflammation. Akkor tulajdonképpen a gyulladásról is kapunk egyfajta profilképet.
a profile of degeneration. Vagy pedig a visszamaradottságról is kaphatunk egy profilképet. The machine can electrically fix. Amire a gép, ez a készülék képes, hogy elektromos úton, módon, szinten ezen változtatni tudjon, és kijavítsa úgymond a hibát. Javítás. Next. Javítás. This is one of the Cleveland Browns. Bernie Kosar was in our study. Ő az egyik szereplője a mi tanulmányunknak. We worked with AC Milan. Ezen a képen ugye az AC Milan 3 játékosa látható. You can get a copy of the video. Can we show the video? És van egy videónk is, You brought a video, Christy. Can I show it now? Amiből egy másolatot kaphatnak majd önök is. Just see the work that we did at AC Milan. Next. Hogy láthassák a munkát, amit velük végeztünk. And within a year, they won the European Championship. Az európai bajnokságot egy éven belül, illetve egy év múlva meg is nyerték. They won the Italian Championship. Az olasz bajnokságot is megnyerték 2 év távlatában. And then after 3 years of leading the world as the best soccer team in the world. És 3 év után ugye vezetői voltak a bajnokság nyerésben, vezetők voltak. The guy who was working the machine decided to move on and retire. Az ember, aki dolgozott a gépen, úgy döntött, hogy visszavonul. They don't use the machine anymore. És már nem használják a gépet. Valentino Rossi, the best motorcycle. Valentino Rossi az egyik leghíresebb, nevesebb motorversenyző. Bought a device years and years ago. Ő is birtokába került egy ilyen készüléknek. The best motorcycle driver in history. A történelem legjobb motorosa. Valentino Rossi, next. Valentino Rossi, a képen. Michael Schumacher bought a device years and years ago. It helped him. Michael Schumacher is vett egy ilyen gépet évekkel ezelőtt. Along came Dennis Johnson, who was most valuable player twice for the NBA. Az NBA-nek az egyik legígéretesebb játékosa volt, ugye a képen látható úriember. A personal hero of mine, and he called me up and he wanted to use the machine. És ő is akarta használni ezt a gépet, kapott egy telefont. We did a study on the San Antonio Spurs. Készítettünk egy tanulmányt. He called me up, said how wonderful it was, and fölhívott és azt mondta, hogy milyen fantasztikus volt ez a dolog, és a képet elküldvén mutatta az eredményt. The San Antonio Spurs won the championship. És a San Antonio Spurs megnyerte a bajnokságot. Here we have Canadian medical doctor, Dr. Debbie Drake. In Hawaii at the 2005 triathlon Ironman competition. Dr. Drake had worked on many of the different athletes and was able to find that the skio system boosted their performance. The amateurs coming in second here after the professionals have taken an early lead with an early start, of course. There was a somewhere between 3 to 5% boost in their aerobic activity and their muscle strength and stamina. 1,800 swimmers have spread out over a 2.6-mile course and have been swimming since 6 o'clock this morning, almost 2 hours ago. There was a measurable event on a couple people that she did work on here at the triathlon in Hawaii. The legs are taking over and the arms are letting go. We're preparing for the next phase of aerobic challenge with a 112-mile northward oceanfront climb through windy gullies before we embark on a marathon to run back and find our way to the championship gold medal line.
in the Ironman contest 2005, Kailua, Kona, Hawaii. Anthony Toth, Canadian champion in his first international event, is pacing himself gently through the first two legs of the race, saving himself for that grueling marathon at the end of this Ironman competition. Pace, pace, steady pace. Metabolic burners, never over-challenged, but peak performance fuel efficiency. So then China came to us. Végül a kínai orvoslás képviselés megkerestek minket. Last year, 2008. Tavaly, 2008-ban. They wanted to win as many medals as possible in the Olympics. És szerettek volna annyi aranyat nyerni, amennyit csak lehet. This man, the head of the Chinese Sport Committee, az úriember, a feje tulajdonképpen a kínai and his sport, Chinese friend, and they called us up and said, can we help them? és felhívott minket megkérdezni, hogy tudnánk-e segíteni nekik ebben. I sent 2 people over to do a study. 2 embert küldtem There's Lance Armstrong had the device for years. hogy csináljanak egy ilyen esettanulmányt. He used a device to help win the Tour de France. A Tour de France megnyerése véget használta az úriember a készüléket. This is the head of the Chinese Sport Committee. Next. A kínai sportegyletnek a vezetőjét láthattuk előbb. This is Jeff Sutton from Canada. We sent him over. A kanadai Jed Sutton, aki... Adam Mandel went over to China as well. Next. Adam Mandel ment még el Kínába. This is Adam Mandel with the Crown Prince of Dubai. A dubai főherceg, illetve leendő herceggel ül itt Adam Mandel a képen. The Crown Prince of Dubai has 10 of our devices. Akinek már 10 készülék van a birtokában. Uses it mostly on horses. És leginkább lovakon használják. And his own staff. Next. És a saját emberein is természetesen. This is the Chinese hospital, sports hospital, where they did the research. A kínai sportkórházat láthatjuk, ahol a kutatásokat folytatták. In the training facility in China. Ez az edzési részleg, ahol az edzéseket kontroll alatt tudják végezni. Ez ugye a logója. Next. This is Adam and Jeff at the hospital with their Skio devices about to get started. Yes. Ez a Skio device-nak az első napja volt, amikor elkezdték tesztelni. They worked at Beijing and at Shanghai. Beijingben és Shanghaiban dolgoztak. And we were given 150 athletes to study. 150 atlétát kaptunk tulajdonképpen tesztelésre. The entire Chinese team was over 600 athletes. Tulajdonképpen több mint 600-an voltak, de they gave us about one fourth, 150. De csak 150, körülbelül 150 emberrel teszteltük a gépet. The athletes they gave us were sick. Ezek az emberek sajnos betegek voltak. Or were injured. Vagy sérültek voltak. Or were in events that they weren't expected to win. Vagy pedig olyan emberek, akiknél nem számítottak arra, hogy esetleg nyerhetnek. Adam and Jeff worked on the athletes. Adam és Jeff elkezdett dolgozni ezeken az atlétákon. Measuring their body electric. Mérvén az ő testi elektromosságukat. Fixing the body electric. És ezt korrigálva azokat, kijavítva a helytelen értékeket. Since the athletes take good care of themselves. És miután az atléták, illetve a sportolók foglalkoztak önmagukkal ilyen módon, that 5% increase in function, a funkcionalitást tekintve 5%-kal megnőtt az, can be the difference between last and first place. Ami lehetőséget nyújtat arra, hogy az utolsó hely vagy az első hely az, ami kérdéses a számukra. They had the gold medals. Next. Az érméket láttuk az előbb. Another head of the committee. Még egy vezetője az egyletnek. And here's just some of the athletes
that we worked on that got medals. Néhány fotó azon sportolókról, akik nyertek. Because out of our érmet 150, over 30 medals came from our group. Több mint 30 érmet köszönhetnek tulajdonképpen ennek a készüléknek a segítségén. In fields like badminton, fencing, Tollaslabda, taekwondo, törvívás, marathon, maratoni futás. events that the Chinese were not supposed to win. Ezek azok a dolgok, amiben valószínűleg nem nyertek volna a kínaiak, de mégis sikerült nekik. Divers, judo, Úszók, taekwondo. búvárok, judósok. That was a diver, I think. Archery, maybe, next. Törvívók, Badminton. röplabdázók, Over 30 medals came from tollaslabdázók. our group. The Chinese had measured their performances before and after. Tulajdonképpen a nyerés előtt You can get a copy of the science. folyamán mérték őket, meg ugye a bajnokság után is. We will post the entire study with this conference. És egy konferenciával zártuk az egész tudományos kísérletet, tesztelést. We could demonstrate an average of 5% increase in performance És tulajdonképpen a tanulmány azzal záródott, hogy after 5%-kal using the device. tudjuk növelni a teljesítményt a készülék segítségével. Marathon, keep going. This was a diver. She beautied up afterwards. Keep going. Keep going. Gymnast. The trampoline archery. The trampoline man who was 20th in the world, we worked on, and he won the gold. Az a tornász, aki 20. helyezésen állt, The Chinese nyert number végül one is. man got the silver. Az első ember, aki ezüstöt nyert. Keep going. Keep going. Keep going. There's our people. Keep going. This is Nani. She did not win a medal, but she went from 120th in the world. Tulajdonképpen ugyan nem nyert érmet, de 120. volt a ranglistán. She beat Venus Williams in her match. Venus Williams-t is megverte az egyik meccsen. She came in 4th. És végül is 4. lett. But she had a dramatic increase. And she had a menses problem. És neki menstruációs problémái is voltak. That was corrected in 2 sessions with the skio. És 2 kezelésnek köszönhetően ez megjavult, illetve tudtunk rajta segíteni. Many of these athletes had health problems that were corrected because once we balance the body electric, the body is better able. Az egészségügyi problémákkal küzdő sportolókon tudtunk segíteni, mert a test elektromosságát állítottuk helyre ezzel a géppel. The most famous Chinese athlete, Di Yuang, a leghíresebb Kim Huan the sportoló. Next picture. He got hurt. Ő is megsérült. And we could not get the machine to him in time. És sajnos nem sikerült időben rendelkezésére bocsátani a gépet. He got the machine the day after and was able to get repaired, but we couldn't get the machine to him. Hungary wins the gold. I threw the picture. Későn kapta meg a gépet, ugyan tudtunk rajta segíteni, de verseny szempontjából nem időben. Next. And because of the work we did, tulajdonképpen azért a munkáira, amit a kínaiak részére sikerült megteremteni, the Chinese Sport Committee, a kínai sportegylet gave me an honorary gold medal. Től kaptam tulajdonképpen egy arany érmet én is. It took me 40 years from 1968. Hát 40 évenbe került tulajdonképpen ez a projekt. Next. And in the world today, we need to change. És jelen világunkban szükség van a változásra, változtatásra. Medicine is mired in a 100-year-old science. Az orvoslás az már több 100 éves tudomány.
A science that has been largely affected by synthetic chemistry. Amelyet sajnos nagy mértékben a szintetikus készítmények Medicine alatt áll, has been governed by greed. ami tulajdonképpen az orvoslást és a gyógyszerezést is egyfajta kapzsiság uralja. And as we look at the athletes that I've described, És ha megnézzük ezeket a sportolókat, atlétákat, akiről beszéltem, the Chinese Olympic team, a kínai olimpiai csapat, Cleveland Browns, a Cleveland Browns, the San Antonio Spurs, a San Antonio Spurs, Valentino Rossi, Michael Schumacher, Valentino Rossi, Michael on and Schumacher. on. What's the És difference in tovább. these people? Mi a különbség ezek között az emberek között? These people wanted to win. Ezek az emberek nyerni, győzni akartak. Other people are afraid of embarrassment. A többi ember tulajdonképpen fél attól, hogy ez nem sikerülhet. And many people are afraid of me. És nagyon sokan félnek tőlem. I'm the man who left America to find freedom, Én vagyok az a férfi, aki elhagyta Amerikát azért, hogy szabadságra lejjen, who's no longer a man. aki tulajdonképpen már nem férfi. So I wanted to just briefly introduce you to our science. Tulajdonképpen nagyon-nagyon röviden akartam csak önöket megismertetni a mi tudományunkkal, Introduce you to the results. és megmutatni az eredményességét, illetve betekintést nyerni ebbe, And do you have any questions? és esetlegesen ezzel kapcsolatos kérdés van-e? When I was I did a study in 1992 and 93, 92-93-ban készítettem egy tanulmányt Semmelweis University. a Semmelweis Egyetemen, I've been living in Hungary since 1992. ugyanis 92 óta Magyarországon élek, I studied all of the AIDS patients. és az AIDS betegekkel foglalkoztam tulajdonképpen. We published 4 studies. 4 esettanulmány készült erről, In 1996, we went to Singapore, és Szingapúrba mentünk 96-ban, and we presented the data to 5,000 doctors, és ezt a prezentációt 5000 orvosnak mutattuk meg, the Hungarian team, mint magyar csapat, with, we presented it to them, and it was incredible. I presented all the data. és az összes adatot, illetve kutatási eredményt, ami ezzel kapcsolatos volt, azt sikerült bemutatnunk. There was a professional group of scientists that had to evaluate, medical doctor scientists. És hál' Istennek csupa profi és professzor és nagy neves orvos volt körünkben, akik tudták ezt elemezni. And the chief lady said, "This is incredible what you're doing. És a vezető orvos asszony azt mondta, hogy fantasztikus eredményeket értünk el, But as doctors, we know nothing of electronics. de orvosként tulajdonképpen az elektromosságról semmit nem tudunk. So we can't even generate a good question." Így tulajdonképpen idevágó, helyes kérdést sem tudunk feltenni. This is a tragedy. Ez sajnos tragédiaként kell kezelnünk. In 1992, one of the patients in the study, 92-ben az egyik paciensem, one of the AIDS patients was supposed to die in 6 months. akinek azt mondták, hogy 6 hónapon belül meg fog halni sajnos. His name was Zoltan. Őt Zoltánnak hívták. He talked to me in English. Beszélt velem, We discussed different things. megbeszéltünk sok mindent. We had him on the machine. We had him on different treatments. Rátettük a gépre, különböző kúrákat próbáltunk rajta elvégezni. Last year, I wanted to donate some money to AIDS charities. Tavaly évben felajánlottam az AIDS támogatására is elég sok pénzt. In came Zoltan. És fura módon Zoltánnal találtam magam szembe. He was supposed to die in 1992. Neki meg kellett volna halnia 92-ben. And I said to him, Zoltan, do you remember me? És ugye megkérdeztem tőle, hogy Zoltán, emlékszel rám? No. És azt mondta az Zoli, hogy nem, sajnos I said, a long time ago, you were in a study at Semmelweis University. És ugye felnyitottam a szemét, hát hiszen egy tanulmányban vettél részt 92-ben, az AIDS paciensek között voltál te is.
He said, oh yes, there was this handsome young American medical doctor. Igen, de én egy nagyon fiatalos, jóképű orvos, férfi orvosra emlékszem. I said, Zoltan, it's me. De mondtam, hogy de hát én vagyok az. He said, no. He said, that was a man. És mondta Zoltán, nem, hát az egy férfi volt. So, that's the story. Ez a kis rövid If you have no other történet. questions. És amennyiben kérdéseik vannak, Köszönöm szívesen szépen. állok rendelkezésre. Köszönjük szépen.